Sok szeretettel köszöntök ismételten mindenkit. Itt a harmadik része a 2.11-es merci hibáinak a felsorolásának. És hát akkor kezdjünk is neki. Ugye zár problémánál hagytuk abba. Következő felmerülő probléma az autóval az önindítónak a gondja volt. Ez úgy kezdődött a jelenség, hogy hát egyszer csak azt hiszem, tehát még a kormányzárat sem oldotta ki az autó, amikor beletettem a kulcsot, és így nem is lehetett indítani, tehát el sem lehetett mozdítani a gyújtáskapcsolót. Mivel nem lehetett megmozdítani a gyújtáskapcsolót, nem engedett ugye semmit sem csinálni. Hát hol kezdi az ember? Hát megnézi, hogy van-e valamilyen kontakthiba valahol, vagy ilyesmi. Megnéztem a biztosítékokat, hogy melyik az, ami a gyújtásért feláll, vagy a gyújtáskapcsolóhoz tartozik. Hát és meg is találtam, itt a motortérben volt ugye hirtelen akartam mondani, a biztosíték doboz, és azt fölnyitva, megkeresve a szükséges biztosítékot látom, hogy el van ugye égve. Semmi gond, azt hiszem egy 9 vagy 12 amperes biztosíték volt, nem emlékszem pontosan. Mindegy, volt tartalékban, kicseréltem. És működött is az autó, remek. Működött egy olyan, hát egy hétig, talán. De lehet, hogy addig se. Mert egy következő alkalommal ismételten megadta magát a jelenség ugyanez. Kulcsot betéve semmilyen reakció, kormányzár nem oldódik, nem lehet a gyújtáskapcsolót elfordítani. Oké. Már szinte rutinból úgymond, biztosíték, megkeres, kivesz, látszik, hogy ismételten el van égve. Jó, hát akkor ez nem kérdés, újra csere, de hogy vajon mi lehet a gond? Elmentem a szerelőhöz, ki volt egy mercis ismerőse, ők mondták, hogy ez annak a Mercedesnek egy ilyen gyári hibája, és az önindítóval kapcsolatos a probléma. Hát, az remek. Úgy maga az önindítóhoz hozzáférni nem egy akkora, vagy hát ugye le kellett szerelni, akkor az jön, hogy le kell szerelni az önindítót. Volt egy villamos, autóvillamossági cég, ők újítottak föl generátorokat, meg önindítókat is, szóval már az is megvolt, hogy hol fogják megcsinálni. És ugye ez, hogy el lehessen küldeni, le kellett szerelni az önindítót. Hát nagyon jó. Egyik csavarjához azt hiszem valami nagyon hosszú toldóval lehetett a váltó irányából, azt hiszem a felső csavarjához lehetett így hozzáférni, az volt egy kicsit nehézkesebb, meg hát ugye lekötni az önindítónak a vezetékeit, vagyis az akkumulátor vezetékeket, természetesen vigyázva, tehát hogy áramtalanítva teljesen az autót, ugye abban két akkumulátor van, mind a kettőről levenni a sarut, nehogy véletlen ott valahol testet fogjon a vezeték, amit lecsavarozok az önindítóról, és így sikerült leszerelni az önindítót. 2 vagy 3 ilyen hosszú átmenő csavar fogja ugye a motorhoz van, ugye a blokkhoz van rögzítve, és ez el lett küldve. Ott azt hiszem a behúzó mágnessel volt egyébként probléma, hogy az zárlatos volt, és így égette el a dolgokat, vagy emiatt égette el mindig a biztosítékot. De miután megcsinálták, tehát teljes generált kapott az önindító, semmi ilyesmi gond nem volt utána. A következő probléma szintén elektromos jellegű, vagy az elektromos rendszeréhez kapcsolódik az autónak, ez pedig ugye
ugye az önindító. Ez úgy jelentkezett, hogy éppen autóztam valahova, és egyszer csak kidob egy hibát az autó, pirosan világít, hogy hát a hibaüzenetre nem pontosan emlékszem, tehát hogy valamilyen töltés problémája van, vagy Electronic Consumers Switched Off, vagy valami ilyesmi. De pirosan. Hát oké. Leálltam az autóval, végeztem ott, ahova mentem, majd elindultam is, tehát indult is az autó, semmi gond nem volt, hiba jelenség ugyanez. Oké, irány el a szerelőhöz, mi lehet a gond, de hát először ugye akkumulátorok, mert ott is, amikor merül az aksi, vagy nem veszi a töltést, ott is ilyen, tehát ugyanez a hiba üzenet van. Mind a két akkumulátor megvérve, feszültségek jók, töltést veszi, vagyis venné, ha lenne. De nincs. Hát, ugye kipucsított a generátor. Ebből kiderült. Oké, akkor azt is le kellene szerelni, generátort, de ekkor már új helyre költöztem, ott viszont nem volt akna. Így ezt én nem tudtam kivitelezni, mert simán a lábán nem lehetett leszerelni a generátort, tehát fölfelé nem lehetett levenni. És igazából nem is voltam ott a szerelésnél, a szerelő azt mondta, hogy a turbónak a csöveit is meg kellett bontani hozzá, hogy rendesen hozzáférjenek a generátorhoz. Ezt levették, ugyanahoz a céghez el lett szállítva, ahol az önindító került javításra. És ez is kapott egy generált igazából. Szabadon futó az nem lett rajta cserélve, az ugye nem volt régi, de itt is feszültségszabályzót cseréltek rajta, illetve minden olyan, nem pontosan ismerem a generátornak az alkatrészét, ezért nem akarok hülyeséget mondani, de az a lényeg, hogy amit fölújítani, föl lehetett benne, azt fölújították. És ezt követően jól működött. Visszaszerelésre került és rendesen működött is az autó, ami egyébként még ilyen előzetes jelensége volt ennek a generátor hibának, az, hogy néha, amikor az SBC dolgozott, tehát nyomást kellett neki generálni, az egész nagy áramfölvétellel járt, és akkor lehetett észrevenni olyat, hogy a világítás az így elgyengült egy pillanatra. Tehát így villant egyet a fényszóró, amíg helyre nem állt ugye megint a feszültség, és akkor ez is egy előjele volt, bár nem gondoltam, hogy ez ezért van. Csak utána megszűnt ez a jelenség, miután a generátor teljesen fel lett újítva. Volt még problémám a lámpabúrákkal. Az igazából, hát, hogy is mondjam, nem egy ilyen műszakiba, csak az UV megette a lámpabúrákat. Tehát itt teljesen el voltak mattulva. Egyszer elvittem egy szerelőhöz, aki foglalkozott azzal, hogy kipolírozta ezeket, vagy hát foglalkozott ilyen fényszóró polírozással, aztán de jó sorotok van. Foglalkozott fényszóró polírozással, és ő elvállalta, hogy megcsinálja, bár utána azt mondta, hogy ha tudta volna, mert még Mercedesnél nem csinált ilyet, de ha tudta volna, hogy ilyen, akkor kétszer annyit kért volna, mert talán a gyári fényszóró búra az olyan erős műanyagból volt, vagy van, hogy nagyon nehéz polírozni. És ez hát sok munkába került neki. Ennyi a lényeg. Megcsinálta, de igazából ugyanaz lett a vége neki, hogy szépen elkezdett visszamattulni. Mondta, hogy nyugodtan vigyen vissza, ő átkeni mindig egy ilyen nem tudom milyen szerrel, de nem volt az igazi. Na mondom, akkor
valami tartósabb megoldásra lenne szükség, és hát nézeget, nem tudom, hogy mennyi, nem emlékszem a gyári lámpabúrákra, de hát volt utángyártott szintén eBay, Angliából valami kőkemény 6000 forintnak megfelelő fontért rendeltem 2-t. Arra emlékszem, hogy ilyen Mercis csoportokban ilyen jó 10 000-ekért árulták ugyanezeket, meg 15-ért. Szóval valaki nagy bizniszt akar belőle csinálni, de szerintem olyan nagyon nem jött össze. Na mindegy. Megjöttek ezek a lámpabúrák, ugye ahhoz, hogy ezt ki lehessen cserélni, vagy kompletten a lámpatestet ki lehessen venni, az első lökhárítót le kell venni, hál' Istennek túlzottan nem bonyolult. Ahhoz le kell venni, ugye onnantól kezdve le lehet csavarozni a lámpatesteket, és kijönnek csatlakozókat lehúzni, és igazából kész. Annyi volt még ilyen anyagigénye neki, ennek a szerviznek, hogy kellett venni egy hőlégfúvót hozzá, illetve egy ilyen dupustömítő anyagot, ami hát hőhatására lágyul, majd ahogy csökken a hőmérséklet, úgy lesz egyre szilárdabb. És ahogy kivett az ember a lámpatesteket, körbe kellett ott melegíteni, ahol ez a tömítés van, és utána szépen le lehetett húzni, azt a tömítést pedig hát érdemes volt úgy kiszedni, ahol nagyon így összekente a búrát, vagy valami ilyesmi, és újra kinyomni tömítőanyaggal, és vissza lehetett tenni, vagy hát az újat vissza lehetett tenni, régitől pedig a lámpatestet meg kellett tisztítani. És utána, mintha xenonos lenne az izó, komolyan mondom, olyan fényereje volt neki. Tehát ahhoz a már ilyen opálos, sárgás fényhez, ami a sötétben ugye nem az igazi, tehát nagyon el tud halványulni, ahhoz képest nagyon kristálytiszta fehér fénye volt a fényszórónak, és hát abban biztos vagyok, hogy ez a utángyártott eBay-es cucc, ez nem a legcsúcsabb minőség, tehát nem ilyen UV védelem, meg UV ellenálló tulajdonságú, ehhez képest tehát még évekkel, tehát 2 évre rá is szinte szerintem ugyanaz az eredmény volt, hogy nagyon szép fénye volt. Igaz, hogy nem sokat hagytam állni napon az autót, amikor én lehetett, akkor garázsban tartottam, de akkor is, tehát meglepően jó megoldásnak bizonyult. És hát az eladás előtti legutolsó probléma, amit meg kellett oldani, az a motortartó bakoknak a cseréje volt. Itt ez egy olyan hiba jelenséggel járt, ugye volt a generátor felújítás, ezt követően produkált olyat néha az autó, hogy ugye ott a turbónak a csövét meg kellett bontani a szereléshez. És volt olyan, hogy egy ilyen kátyúsabb úton menve, ha nem úgy jött ki, vagy nem úgy ment ott el az ember, akkor egy picit belementem valami kátyúba, akkor lehetett ilyen nagyon durva kopogó hangot hallani, és én futóműre gyanakodtam, de úgy azzal nem volt gond. És ezután, miután lehetett hallani ezt a kopogó hangot, ugye, hát hogy megrázkodott az autó, fogta és ilyen vészüzem módba tette magát, tehát a turbó az nem óhajtott dolgozni. Amíg a szívó része működött a motornak csak úgy simán, addig úgy volt is ereje, tehát olyan 1800-tól kellett volna a turbónak elkezdeni tölteni, addig pedig a motor saját erejéből oldotta meg a dolgokat, legalábbis megfigyelésem szerint. És addig nem is volt sose gond, csak amikor jönni kellett volna a turbónak, hogy besegítsen, akkor kezdődött a probléma, mert nem tudott segíteni, mert vészüzem módba tette magát. Hát és akkor ez mi lehet? Ugye sokszor lehetett hallani ezt a kopogó hangot, különösen ilyen
de ilyen nagyon durván néha, tehát ilyen nagyobb, ilyen rossz minőségű úton haladva, bukkanóra vagy kátyúra menve, de tényleg olyan hangja volt, mintha a motortélből valami ki akarna szakadni, tehát ilyen brutális. És hát Pécs környékén voltunk valahol nyaralni, ott még volt egy ilyen hegymenetes része neki, vagy hát ott ugye vannak ott a mecsek, és azon mentünk fel az állatkertbe, stb. Elég jó terhelést is kapott a motor, és hát emiatt föl is erősödött ez a probléma. Tehát jól van, hát nincs mit tenni. Nézegettem, hogy mi lehet a gond, gyanakodtam kettős tömegűre, de hát ugye az hol függ össze a bukkanókkal, nagyon sehol. Hát akkor mi legyen? Vagy mi lehet a gond? Nézegettem, hogy nyitott motorháztető, feleségemet kértem, hogy indítsa be az autót, és hát nagyon-nagyon kilengés a motornak indulásnak, gondoltam, hogy motortartó bak lehet. Na mindegy, akkor úgy döntöttem, hogy akkor azokat cseréljük ki. Hát ha. Nyilván nem ez a legmegfelelőbb ilyen autószerelési hozzáállás, de hát azért, hogy mondjam, tehát megnézve a motort indításnál, hogy mekkorát mozdul, arra joggal lehetett következtetni, hogy azzal is van gond. Megjöttek a motortartóbakok, nem is volt igazán semmi probléma. Hát ugye annyi a baj, hogy nekem zsiráfom az nincsen, hogy az emelési pontoknál emeljem meg a motort, meg másfajta emelőm sincs. Így az lett a megoldás, hogy szépen aknáról olajos emelővel alá lett dúcolva a olajteknő, ugye az még alumínium teknős, nem műanyag teknős, és vagy karteres, hogy szebben hangozzon. Oda lett téve egy deszkadarab, vagy fadarab, azért, hogy elosztassa a terhelést, amit az olajos emelő ad ugye a karterre, hogy beszakítsa, és azon keresztül lett megemelve a motor úgy, hogy mindig az egyik oldal az meg volt fogva az adott helyzetén, a másik pedig le lett lazítva, meg lett emelve, akkor ki lehetett azon az oldalon cserélni a motortartóbakot, meghúzni, megcserélni, és a másik oldalon is kicserélni a motortartóbakot. És nagyon durva minőségváltozás következett be a motor járásában is, indulásában is, és onnantól nem lehetett egyébként ezt a vészüzemmódba helyezését az autónak tapasztalni. Tehát, hogy függhetett össze a motornak a rázkódása, meg a turbónak a vészüzemmódja, nem tudom, mert nem vagyok annyira tisztában a turbónak a működésével, de hogy még ezt a problémát is megoldotta Isten igazából. Szóval ez volt a legutolsó megoldandó problémája az autónak eladás előtt, vagyis hát így a 11 év alatt, amíg nálam volt. Hát ugye volt az időszak, az a légrugós, amiket nem igazán szerettem, vagy akkor többször megfordult a fejembe, hogy el kellene adni. Aztán jó darabig megtartottam még. De Isten igazából, ahogy ezek a nagyobb dolgok kijavításra kerültek rajta, onnantól kezdve már nem igazán volt probléma az autóval. Úgyhogy összességében én szerettem azt a Mercedes-t. Egy igazán időtálló formája van annak az autónak, bár a faceliftes verziója az nekem jobban tetszik, tehát a 2006 utáni, 2006-tól 2009-ig gyártott, az sokkal jobban tetszik. Egy nagyon tartós motorja van neki,
Nem mindenről ejtettem szót nyilván, tehát arról nem ejtettem szót, hogy izzítógyertyákat cseréltem ki a 4-et, stb. Meg hogy voltak futómű alkatrészcserék, mert az ilyen kopó alkatrész jellegű dolog, az másik autónál is előfordul. Csak hogy ezek voltak azok ilyen nagyobb volumenű dolgok, amik szerintem említésre méltóak, vagy amihez tartozik egy kis pikantéria, hogy kerültek cserére, stb. És hát ennyi lett volna a hibáknak a felsorolása, a taglalása. Emellett, ha valaki most ilyen autó vásárlásán gondolkozik, elég alacsony áruk van, bár úgy vettem észre, én nem a legjobb időszakban adtam el szerintem, mert ahogy most látom, bár egy jó ideje nem néztem a 2.11-eseknek a piacát, de mintha a jó állapotúaknak föntebb lenne az ára. Mondjuk ez egy Mercedes-es szokás is egyébként, hogy az idő haladtával nagyon nagyot képes veszíteni az értékéből, majd egy bizonyos kort elérve újra elkezd emelkedni a jó állapotú példányoknak az ára. Különösen akkor, hogyha tartósnak bizonyul. Szerintem ez a 2.11-es, még ha nem is vetekszik a 124-esnek a tartósságával, de most ha leszámítjuk ezt a légrugót, ami szerintem a leggyengébb láncszeme annak az autónak, mármint hogy a 2.11-esnek, akkor egy acélrugós példánnyal aztán végképp ugyanúgy ki lehet menni a világból. Tehát szerintem egy 500 000 kilométert vígan. Még azzal a dízelmotorral is. Dupla soros lánc. Az életben nem kell cserélni. Persze sofőrfüggő is, hogy ki hogy használja azt az autót, hogy terheli, stb. Azt lehet kapni 5 sebességes automataváltóval is, vagy 7 sebességes, de az enyém az manuális volt, ami még inkább problémamentes, autópályázásra is kiváló volt. Fogyasztásban szinte ugyanazt tudta, mint mondjuk ez, sőt, talán még kevesebbet is fogyasztott, annak köszönhetően, hogy manuális váltós volt. Nyilván ez erősebb, tehát hogy újabb motor van benne, hengerőtartalomra ugyanaz a méretű ez a motor, vagy az ebben lévő motor, ez ugye erősebb, fene tudja, hogy tartósabb is. De lehet észrevenni, tehát észrelhető különbség van a két autó közt, viszont felhasználás szempontból az is nagyon jó volt, tehát 90-ről is meg tudott indulni, ha előzni akart az ember. Autópályázni is tudott, 150-160-nak gond nélkül, a soros 4 hengeres dízelmotor is alkalmas volt arra, hogy működjön, vagy hogy lehessen vele autópályázni. Tehát én azzal is teljesen meg voltam elégedve, csak szerettem volna egy újabb típusú Mercedes-t. És hát köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, így a 3 részen keresztül. Ugyanazt tudom elmondani, amit eddig. Ha a kérdésed van, nyugodtan írd meg kommentben, vagy ott, vagy egy másik videóban válaszolni fogok rá. Ha tetszett, kérlek nyomjatok egy lájkot, illetve iratkozzatok fel, ha szeretnétek ilyen videókat látni, mind a kettő nekem nagyon sokat segít. És köszönöm szépen még egyszer a megtisztelő figyelmeteket. Kellemes hétvégét kívánok mindenkinek. Következő részben találkozunk.